Well, I guess I should begin by explaining my first contact with Bhagavad Gita, which was through the academic world. Először is arról kellene beszélnem, hogy hogyan kerültem kapcsolatba a Bhagavad Gitával, ami a tudományos körökön keresztül történt. The scene was the early 70s. I was a student at Yale University, and I was already getting tired of political economic solutions to the world's problems. 70-es évek elején a Yale Egyetem hallgatója voltam, és már kezdtem belefáradni a világ gazdasági megoldásaiban. Like most students in the USA at that time, I was a student radical. Mint abban az időben sok amerikai diák, és radikális hallgató voltam. Which was nothing radical at that time. Ami akkoriban nem volt radikális. It was a fashion. Ez volt a divat. But I quickly saw that material solution to the world's problems wouldn't work. De hamar realizáltam, hogy a világ problémáira nem működnek az anyagi megoldások. Perhaps I could give you a quick background to how I tired of that and decided to look into Bhagavad Gita. Egy rövid hátterét esetleg elmondhatom nektek annak, hogy hogyan fáradtam bele ebbe a közelítésbe, és hogyan kerültem a Bhagavad Gitához. What do you think? Should I do that? Should I do that? A quick background? Beszéljük egy kicsit a háttérről? Yes. The student radical organization that I belong to decided to have a special weekend for raising the political consciousness of the students. A Radikális Diák Szövetség azt gondolta, hogy jó lenne egy olyan hétvégét szervezni, ahol a diákok politikai tudatát egy kicsit így lehet mérsékelni, vagy így lelkesíteni őket. Now just bear in mind that most of the students are radicals. If you weren't a radical, that means you were a deviant. Persze ismét hangsúlyozom, hogy a legtöbb diáknak ilyen radikális volt a gondolkodása, aki nem volt ilyen, azt úgy tekintettük rá, hogy ő nagyon ilyen elhajló. So, and at that time, Yale was all men. The women weren't there yet. De ebben az időben a Yale Egyetemen csak férfiak jártak, nem voltak nők. Keep that in mind. Emlékezzetek erre. So, they had a big meeting, and they made plans for the weekend, all the seminars and workshops. És akkor elkezdtek terveket készíteni, hogy hogyan folyjon ez a hétvége, különböző szemináriumokat, workshopokat szerveztek. And then when they finished all the plans, the main organizer stood up and said, "Okay, and now for the item on the agenda we're all waiting for." És amikor ezeket a terveket megszülették, akkor felállt a főszervező és mondta, hogy most pedig következzen az a pont, amire mindannyian várunk. Let's discuss organizing the party. Beszéljünk arról, hogy hogyan szervezzük meg a party. No, yeah. Because they were going to be bussing in lady radical students from neighboring universities. Mert az volt a terv, hogy közeli egyetemnek a hölgy hallgatói buszokkal fognak érkezni. So after the political workshops, then of course with the ladies there, obviously it was time for the high point of the weekend. A politikai workshopok után persze kellett, hogy jöjjön a hölgyek jelenlétében a hétvégének a csúcspontja. So they made the plans for the party. Úgyhogy megtervezték a bulit. I was already starting to lose interest at that point. Már akkor kezdtem elveszteni az érdeklődésem. I wanted pure politics. Csak tiszta politikára láttam. So then another guy stands up and says, "Okay, revolutionary brothers." Aztán felállt egy másik ember és mondta, hogy kedves forradalmi testvérek. At 2 o'clock in the morning, the party is going to end. Reggel 2-kor véget ér a buli. And if you failed, és hogyha kudarcot vallotok, if you haven't gone to a motel room with a fine revolutionary sister, then why don't you agree to do the right thing and come back and help clean up the party room? Hogyha nem jutottatok el egy motelbe egy kedves forradalmár lánytestvérünkkel, akkor gyertek vissza és segítsetek feltakarítani. So at that point I just said, oh. This is madness. Ez őrültség.
So I decided then I needed to find some higher knowledge. És akkor azt gondoltam, hogy valami magasabb célt kell találni. And I decided in order to do that I would make a supreme sacrifice. Akkor azt mondtam, hogy hatalmas áldozatot fogok hozni. There was a course on Vedic knowledge given by a world famous professor. Egy világhírű professzor tartott egy kurzus a védikus tudásról. And that course met at 8 a.m. És ez a kurzus reggel 8-kor kezdődött. And as a normal student of the time, I would never take any courses that met before 11 a.m. És hát mint egy ilyen hagyományos diák, semmilyen kurzus nem vett el fel sosem, ami reggel 11 előtt kezdődött. We would go to sleep at 3 a.m. and get up at 10:45 and dash out the door to class. Mert általában reggel 3-kor este vágyva, úgyhogy 10:45-kor keltem, és rohantam, hogy a 11-es lecére órára odaérjek. But to try and understand Vedic knowledge, I decided to make the supreme sacrifice and take a 8 o'clock class. De a védikus tudás megértése érdekében úgy döntöttem, hogy egy hatalmas áldozatot hozok, és elmegyek egy reggel 8-kor kezdődő előadásra. So I went to class and the professor outlined the course. Elmentem az órán, és a professzor körvonalazta, hogy miről fog szólni az előadás. He gave the first assignment. És elmondta az első feladatot. I want you to read this section of the Upanishads and write a paper what you think it means. El kell olvasnotok az Upanishadoknak ezt és ezt a részét, és írnatok el egy eszét arról, hogy hogyan értitek, hogy miről szól ez a szöveg. Immediately I said, oh no, you mean I got up early in the morning just for some professor to tell me to read something and speculate. És gondoltam, hogy most nem, már azért keltem föl korán reggel, hogy jöjjön egy professzor, megmondja nekem, hogy el kell valamit olvasnom, és aztán spekuláljak róla, hogy ez mit jelent. I don't need to come to class to speculate, I can do that on my own. Nekem nem kell órára járni ahhoz, hogy spekuláljak, ezt anélkül is megtehetem. So I said, okay, forget this course. És akkor gondoltam, hogy felejtsük el ezt a kurzust. So I'll just get the reading list, I'll go to the university bookshop, buy the books, read them on my own. Inkább csak megszerzem a kötelező olvasmányok listáját, elmegyek a könyvtárba, kiveszem ezeket, és majd magamtól elolvasom a szövegeket. So one of the books on the list was Bhaktivedanta. És a listán az egyik könyv, amit el kellett olvasni, ez a Bhaktivedanta volt. By some scholar. Egy tudós szerzőtől. So I took it to my room and I began leafing through it. Bevittem a szobámba, és elkezdtem átnézni. And he had the verses in the front and his commentary in the back. Előbb voltak a versek, és hátul voltak a magyarázatai. So I just quickly looked at the commentary. Gyorsan megnéztem a magyarázatot. And I read a statement. Krishna is a concept meant to satisfy both the intellectuals and the sentimentalists. És akkor ezt a mondatot olvassam, hogy a Krishna egy olyan koncepció, aminek az a célja, hogy elégedetté tegye az értelmiségieket és a szentimentalistákat is. So something inspired me from within to just take the book. I just immediately took it and threw it against the wall. És akkor belülről volt egy ilyen késztetés, vagy ilyen inspirációt éreztem, hogy fogtam a könyvet és falhoz vágtam. And I responded through the prism of my radical student consciousness. És a radikális diák tudatom prizmáján keresztül reagáltam. I said, just see this colonist, exploiter, oppressor taking the native people of India's book and distorting it. És akkor mondtam, hogy nézd meg ezt a kizsákmányoló, haszonelvű embert, aki fogja India ősi lakosainak ezt a nagyon értékes művét, és így próbálja csak kihasználni a saját céljaira. So Eltorzítja. that was the end of that. És akkor ennek itt vége szakadt. But still I was always looking for a real version of Bhagavad Gita. De mindig keresem a Bhagavad Gita-nek egy valódi értelmezését. The reason why I threw the book against the wall because I thought that this person was making an extraordinary judgment based on his prejudices. Azért vágtam a könyvet a falhoz, mert úgy éreztem, hogy itt valaki az előítéletei alapján ítélkezik. I didn't know anything about Krishna at the time. Nem tudtam akkoriban semmit Krishnáról. But I was just reacting to this academic bias. Pusztán erre az értelmiségi előítéletre reagáltam. Which operates under the guise of objectivity. Ami az objektivitás címszava alatt, tehát ez az álca
a cselekvései előtt. Now this conflict between so-called objectivity and subjectivity ebbs and flows throughout the scholarly world. It sometimes is strong and sometimes not. Az objektivitás és szubjektivitás hangsúlya, ez így folyamatosan változik a tudományos körökben. Sometimes it's cool to be so-called subjective, and sometimes it's considered to be primitive. Néha azt mondják, hogy ha szubjektív vagy, az egy nagyon jó dolog, néha pedig azt mondják, hogy ez egy primitív dolog. Objective means that you just look at any spiritual text strictly through the lens of critical historical approach. Az objektivitás pedig azt jelenti, hogy minden szöveggel a kritikai történeti szemlélet eszközeivel viszonyulsz minden szöveghez. You don't take seriously anything mystical, anything personal. That's all this subjective stuff, which is actually has nothing to do with real scholarship. A misztikus személyes dolgokat nem veszük komolyan, ezek mind szubjektívek, és ezeknek nincs semmi köze a tudományossághoz. Now the insider approach, the subjective approach, is more popular in the academic world. Manapság a szubjektív megközelítés is egyre népszerűbb a tudományos körökben. Which, at this point in time, the experiences of practitioners are taken more seriously. Manapság a gyakorlónak a tapasztalatait sokkal komolyabban veszik. And it's also nowadays more clearly understood that there's no real objective approach. És most már jobban megértik a tudósok azt is, hogy igazából nincs egy konkrét objektív megközelítés. Because the person who's claiming to be objective is still bringing to Bhaktivedanta his own biases and preconceptions. Mert aki azt mondja, hogy objektíven akar foglalkozni a Bhagavad-gítával, ő is rendelkezik előítéletekkel, és megvan a saját felfogásos tudatállapota, amivel közelíti ezt a szöveget. In other words, why does being objective mean you have to throw out anything that is personal, anything that relates to personal experience? Miért kellene ahhoz, hogy valaki objektívnak legyen, kidobni a személyes tapasztalatait? Instead, a real attempt at being objective means to try and understand what biases and opinions and assumptions you're bringing to your study of Bhagavad Gita and deal with those biases, judgments and assumptions. Igazából az lenne a cél, hogy amikor objektíven próbáljuk megközelíteni a Bhagavad Gitát, akkor megvizsgáljuk és tudatosak vagyunk arról, hogy milyen előítéleteink, milyen megrögzött gondolataink vannak, és igazából foglalkozunk ezekkel az előítéletekkel. Rather than just treat yourself as being free from any tinges of bias or any kind of assumption, and now you're going to look at this Bhagavad Gita and you're going to be unswayed by any of the spiritual requirements it asks of you. Ahelyett, hogy azt gondolnánk, hogy igazából mi mentesek vagyunk minden ilyen előítélettől, mi igazából objektíven tudunk hozzá nyúlni ehhez a dologhoz, és minden lelki elvárás, amit támaszt felénk ez a könyv, mi ezt figyelmen kívül tudjuk hagyni. And this approach was considered far superior. Ezt a közelítést sokkal magasabb rendűnek tekintették. Don't get so caught up in what the primitive natives said who put together this book. Just look at it strictly as through the lens of Western rationalism and empiricism. Ne azzal foglalkozz, hogy ezek a primitív benszülöttek igazából hogy látták a könyvet, hanem pusztán a racionális gondolkodás eszközével foglalkozz ezzel az írással. Which is superior. Ami természetesen magasabb rendű. So that's why I reacted the way I did, throwing the book against the wall. Ezért reagáltam, hogy a könyvet a falhoz láttam. I didn't know anything about Krishna. Nem tudtam semmit Krisnáról. But I was thinking, what gives this person, this scholar, the right to just Krishna is just a concept? How does he know? Azt mondtam, hogy hogy jön ez a tudós ahhoz, hogy azt mondja, hogy Krishna csak egy koncepció, honnan tudja ő? He should at least give Krishna a fair chance. Legalább adjon egy esélyt Krishnának, egy egészséges esélyt. To speak for himself. Hogy hagyja beszéljen saját magáért.
But previously, to allow that to happen would be considered sentimental. Korábban ezt úgy tekintették valahogy ez egy szentimentális közelítés. Now, the insider approach, the so-called subjective approach, is given much more validity. Manapság a belső vagy szubjektív megközelítésnek sokkal nagyobb érvényességet adnak. So, if we look at what Bhagavad Gita tells us, it gives its own prescription for how it wants to be understood. Ha megnézzük, hogy mit mond maga a Bhagavad Gita magáról, akkor meghatározza azt is, hogy mi a feltétele annak, hogy valaki megértse. And this requires entering into a unique laboratory. És ehhez szükséges egy ilyen sajátos laboratóriumba belépni. And the reader has to decide for himself, herself, whether you want to take Bhagavad Gita's own prescription for how to understand it. És az olvasónak magának kell eldönteni, hogy hajlandó-e a Bhagavad Gita előírásait követni, amit azzal kapcsolatban mond, hogy hogyan lehet megérteni. This is very important for the yogis. Ez nagyon lényeges a jogik számára. Because yoga is not some religious belief, but an actual laboratory procedure. Mert a joga nem egy vallásos hit, hanem igazi laboratóriumi munka. Nowhere in Bhagavad Gita do you find anyone saying, all you have to do is believe this. A Gitában sehol se találjuk azt, hogy bárki is azt mondaná, hogy neked csupán el kell ezt hinned. Have any of you seen any verse in Bhagavad Gita where it says like that? Just believe this. Találtatok olyan verset a Gitában, ami azt mondaná, nem csak hidd ezt el? It's not there. Nincs ilyen versen. Everywhere you'll find methodology, laboratory techniques for experiencing higher reality. Mindenhol módszertanról van szó, laboratóriumi technikáról, avval kapcsolatban, hogy hogyan tudod megtapasztalni a valóságot. Krishna says, listen and I will explain to you the techniques for how you can become free from material existence. Krishna azt mondja, hogy hallgass engem, és én elmagyarázom neked, hogy mi a technikája annak, hogy megszabadulj az anyagi léttől. I will explain this confidential knowledge to you because if you have the right attitude. Elmagyarázom neked ezt a bizalmas tudást, mert megfelelő az attitűdöd. But Krishna doesn't ask for belief, he asks for a favorable attitude to hear and apply techniques. Krishna nem hitet kér, hanem azt kéri, hogy legyen kedvező hozzáállásod ahhoz, hogy megfelelő technikákat alkalmazz. I hope you can really focus on that point. Remélem, hogy tudtok erre az üzenetre összpontosítani. In Bhagavad Gita, Krishna is explaining yoga as being very much bound up with your attitude. A Bhagavad Gitában Krishna nagyon sokat foglalkozik az attitűddel. Attitude is everything. Minden az attitűdről szól. Krishna says to Arjuna, because you have the attitude of my devotee, and you're also my friend, you can understand this mystery. Krishna azt mondja Arjunának, hogy mivel az attitűdöd olyan, mint egy baktáé, és emellett a barátom is vagy, ezért meg tudod érteni ezt a rejtélyt. So this approach to knowledge and the results of knowledge is very different from the traditional Western approach. A tudáshoz és a tudás eredményéhez való ez a fajta hozzáállás nagyon eltér a szokásos nyugati hozzáállástól. The classic Western approach is my attitude and my behavior has nothing to do with what my intelligence can understand. A nyugati megértés, klasszikus megértés az, hogy nekem milyen az attitűdöm, annak nincs semmi köze ahhoz, hogy az intellektuális képességeim segítségével mit tudok megérteni. Like the world famous professor at Yale who gave us the assignment on the first day. Read the Upanishads and write what you think it means. Mint a Yale egyetemen ez a világhírű professzor, hogy mondta nekünk, hogy olvassátok el az Upanishadokat és írjátok le, hogy mit gondoltok, hogy mit jelent. Never mind that, you know, you're taking LSD at night and you're, freely interacting with the opposite sex. That's got nothing to do with it. Just read it, and because you are brilliant students, write what you think it means. Nem számít, hogy este LSD-t szedtek, vagy használtok, vagy az ellentétes nemmel kapcsolatban álltok. Lényeg az, hogy az intellektuális képességetek olyan zseniális, hogy csak olvassátok el és meg fogjátok érteni. Your qualification is that you are the best students
In America and even from other parts of the world, that's the only qualifications required. Az a képesítésed, hogy ki vagytok a legjobb diákok egész Amerikában, és igazából más képesítésre nincs is szükség. In other words, what does your attitude have to do with anything? Mi köze az attitűdnek bármihez is? What does your lifestyle have to do with it? Mi köze az életstílusnak bármihez? It's all about pure scholarly brain power. Csak tisztán a tudományos, intellektuális agyműködésről van szó, arról a képességről. So I hope now you're catching what's going on. Remélem, hogy kezditek érteni, hogy most miről van szó. You're dealing with two different worlds that are colliding. Két ellentétes világ ütközik itt össze. The classic Western approach Klasszikus nyugati közelítés says it's all about critical, rational, intellectual thinking, and your personality and behavior has got nothing to do with it. A nyugati azt mondja, hogy itt csak kritikai, racionális, intellektusról van szó, és nincs semmi köze ahhoz, hogy milyen az attitűdöd, vagy hogy hogyan viselkedsz. And the approach given in the Vedas is that your attitude and lifestyle have everything to do with what you can understand. Így a védikus közelítés az, hogy az attitűdöd és az életstílusod a legfontosabb abban, hogy hogyan tudsz valamit megérteni. Now try to detect this bias in yourself against this requirement for a proper attitude and behavior. Próbáljátok most magatokban nézni, és megnézni, hogy van esetleg valamilyen előítéletet bennetek ezzel kapcsolatban, hogy szükség van egy megfelelő attitűdre és életstílusra valamilyen megértéshez. Often there's something in us that tells us, well, whose business is it what my attitude is or how I behave. Sokszor azt gondoljuk, hogy kinek mi köze ahhoz, hogy nekem milyen az attitűdöm, vagy hogyan viselkedek. It's my private affair. Ez az én magánügyem. You know, I have this book in my hand. Itt van a kezemben ez a könyv. I am an intelligent person. Egy értelmes ember vagyok. I have an intelligent professor. Értelmes professzorom van. That's all required. Másra nincs is szükség, ennyi elég. Of course, we can expect the ancients to have all these kind of unnecessary taboos. Persze lehet, hogy ezeknek az ősi ott élőknek vannak ilyen szükségtelen tabujai. Which of course are not applicable today. Amelyek persze ma érvénytelenek. Okay, so Krishna says this is a mystery and it can only be understood by someone who's inducted into a certain way of life. Lehet, hogy itt Krishna azt mondja, hogy hát ez amiről én beszélek, ez egy rejtély, és ezt igazából csak az érteti meg, aki be van avatva egy bizonyos életmódba. We all know that, of course. No, that's not true. Persze mindannyian tudjuk, hogy ez nem What this is a scheme by the priests, the Vedic priests, in order to increase their fold. And so therefore they make it like you have to be part of their world if you're going to gain any higher understanding. Igazából ez csupán a védikus papoknak a cselszövése, akik azt akarják elérni, hogy valamilyen csoportba beletartoz, és csak azért, hogy az ő érdekeiket ez szolgálja. What is this Krishna saying if you... A scholar would look at it. What is... So Krishna says you have to be my devotee and friend, but this is just some plea for increasing the income of the priests. Krishna azt mondja, hogy a baktának és a barátomnak kell lenni ahhoz, hogy megér, de igazából itt csak azért beszél, hogy a papoknak a bevétele növekedjen. And anthropology will tell you that every religion always says like this. Az antropológusok megmondják, hogy minden vallás mindig ezt mondja. If you want to understand the secrets, you have to be initiated into the mystery cult. Ha meg akarod érteni a titkokat, akkor avatást kell kapnod a misztikus kultuszba. So therefore, scholars, most of them don't take the prescriptions Bhagavad Gita gives. They don't take it seriously, the prescriptions Bhagavad Gita gives for someone who wants to enter into understanding of Bhagavad Gita. Legtöbb tudós tehát nem veszi komolyan azokat a feltételeket vagy előírásokat, amiket a Bhagavad Gita saját maga meghatároz, amelyek szükségesek a Gita megértéséhez. Now just think, suppose though you've decided, I will take Bhagavad Gita's own directions for understanding it. I'll take it seriously and see what happens. Tegyük fel, hogy azt mondod, hogy igenis komolyan fogom venni a Bhagavad Gita előírásait, kipróbálom, hogy mi van, ha ezeket csinálom, és megnézem, hogy mi történik akkor.
I'll consider Bhagavad Gita to be like an experimental guidebook. Úgy tekintem a Bhagavad Gitát, mint egy ilyen kísérleti útmutató. So I'll follow the methodology, I'll enter the bhakti laboratory, and I'll see what happens. Követem a meghatározott módszereket, belépek a bhakti laboratóriumában, és megnézem, hogy mi történik. That's all the attitude you need in the beginning. Igazából a kezdetben pusztán erre az attitűdre van szükség. Just, at least, hypothetically, tentatively accept Bhagavad Gita's instructions for understanding it, follow those instructions, and see what happens when you finish. Legalább hipotetikusan el kell fogadni ezeket a előírásokat, hogy mi szükséges hozzá, és aztán meg kell nézni, hogy mi történik, hogy az ember ezt követi. Perhaps in the days when people would be engaged before they were married, perhaps we could use that example, when people used to be engaged before they married. Használhatjuk ezt a példát, ugye régebben úgy volt, hogy először a házasság előtt volt bejegyzés. Let's make a commitment to explore the possibility that we can become lifelong partners. A bejegyzés azt jelentette, hogy most már komolyan úgy döntünk, hogy komolyan dolgozunk ezzel a problémával, vagy ezzel a jelenséggel, hogy milyen életre társak leszünk. The girl puts on a ring, and okay, for 1 year, 2 years, we'll try it out with the understanding that we hope things will work and we'll marry. A lány felveszi egy gyűrűt, és azt mondja, hogy jó, akkor 1 évig, 2 évig kipróbáljuk, hogy működik ez a kapcsolat, és utána majd megházasodunk. We're not completely sure, but we hope it works out. Nem vagyunk teljesen biztosak benne, de reméljük, hogy működni fog. Now, no one would object that that is something, that is a procedure that is outlandish or impossible to understand. Senki sem tiltakozna az ellen, hogy ez egy olyan dolog, ami haszontalan, vagy ami működésképtelen. So then what is so extreme about Krishna's giving certain prescriptions for understanding Bhagavad Gita? Tehát akkor miért olyan különös, hogy Krishna bizonyos előírásokat támaszt a Bhagavad Gita megértéséhez? Krishna saying, just give the text a fair chance. Krishna csak annyit mond, hogy kell ennek a szövegnek egy megfelelő esélyt. Accept certain attitudes, just to get through to the end. Fogadj el bizonyos attitűdöket, csak hogy elérj a végére. And you'll find that your consciousness is different. És úgy fogod látni, hogy a tudatod megváltozik. So this is a very different approach than the classic scholarly approach. Ez egy nagyon eltérő közelítés a klasszikus tudományos közelítéshez képest. But these days it's starting to become more acceptable. De manapság ez egyre elfogadottabbá válik. Scholars say we need to hear from practitioners and try to understand from them what they're going through, and we need to study that. A tudósok azt mondják, hogy igenis hallanunk kell a gyakorlóktól, és meg kell értenünk tőlük, hogy milyen tapasztalataik vannak, és ezeket a tapasztalatokat kell tanulmányoznunk. So now let's talk about a few of the major barriers that trip scholars up in approaching Bhagavad Gita. Beszéljünk azokról a fő akadályokról most, amelyek a tudósoknak az útjában állnak. One of them is the Battle of Kurukshetra. Was there really a battle? Was there really a place named Kurukshetra, even though there is a place for sure now named Kurukshetra? Ez az egyik, ez a kuruksétrai csata, hogy létezett-e valójában ez a kuruksétrai csata, és valóban létezett-e egy Kuruksétra nevű hely. Tehát tudjuk, hogy ma létezik, de hogy ez létezett-e akkor. You can find Kurukshetra now if you take the train from Delhi. De most vonattal el lehet menni Kuruksétrára. But is this the same Kurukshetra that's being referred to in Bhagavad Gita? De vajon ez ugyanaz a Kuruksétra, amiről a Bhagavad Gita beszél? Well, from the viewpoint of academic evidence, there's nothing to say yes or no. A tudományos bizonyítékok szempontjából nincs semmi, ami ezt alátámasztaná, vagy ami ennek ellent mondana. But the bias is to assume no. De az előítélet az az, hogy nem. Because that makes life easy for a certain attitude. Így
úgy könnyű az élet, hogy ilyen teret ad ez a megközelítés egy bizonyos fajta attitűdnek. Or you can bypass the whole historicity issue of Kurukshetra and just take it as an allegory, a metaphor. Vagy az egész Kurukshetra történetiség kérdését az ember félredobhatja, és csak úgy tekinthet erre, mint egy metaphora. Kurukshetra means the body, the five khandavas mean the five senses. A Kurukshetra, tehát a testről van szó, és az 5 pándava, az 5 érzékszernek felel meg. Because if you start taking Bhagavad Gita's setting so seriously, the whole history, the current version of human antiquity would be upset. Hogyha az ember komolyan veszi a Kurukshetrai csatának a történetiségében ezt az egész hátteret, akkor ez teljesen felborítja a nyugati történelem szemléletet. Bhagavad Gita presents itself as being timeless. Bhagavad Gita azt mondja magáról, hogy egy időtlen tanítás. That means you would have to accept that human beings, even more intelligent than those existing today, have existed far into the past. Ehhez el kellene fogadni, hogy olyan emberi lények, akik messze magasabb értelmi szinten rendelkeznek, mint a mai élők, léteztek már messzi múltban. So once you start dealing with the personalities of Bhagavad Gita, then your attitude becomes threatened. Amint a Bhagavad Gita személyiségeivel kezdesz foglalkozni, és valóságosnak tekinted őket, így ez a fajta attitűdöd, ez így veszélyeztetve van. Anyone can look and see that the character of Arjuna is far more intelligent than persons you find today. Bárki láthatja, hogy Arjunának a jelleme sokkal magasabb rendű, mint amivel ma általában találkozunk. And his nobleness and integrity is far more developed than people today. És a nemessége és az integritása sokkal fejlettebb, mint a mai embereknek. But it's best, it makes us feel more comfortable if we can dismiss all that and just treat Bhagavad Gita as like some kind of drama with imaginary characters. Persze sokkal kényelmesebben érezzük magunkat, hogyha a Bhagavad Gitára úgy tekintünk, mint egyfajta színdarab, amelynek a szereplői kitalált alapok. Even though throughout Bhagavad Gita it's offering techniques for experiencing what it says. Annak ellenére, hogy a Bhagavad Gita javasol különböző technikákat, amelyek elősegítik a tapasztalatok megszerzését, tehát tapasztalni lehet azt, amiről szól. So again, we want to focus on this point. Laboratory techniques, a spiritual methodology. Tehát ismét hangsúlyozni akarom ezt a módszertant, hogy itt laboratórium technikáról van szó, lelki kísérletezésről. Or experiencing higher reality. Hogy a magasabb rendű valóságot meg tudjuk tapasztalni. That's actually what yoga is. Igazából ez a jóga. Even the physical postures and breathing exercises are meant for stilling the mind so that you can focus on higher reality. Még a fizikai gyakorlatok, légzőgyakorlatok is azt a célt szolgálják, hogy az ember elméje megnyugodjon, hogy a magasabb valóságot meg tudja tapasztalni. So then the question is, what is the nature of that higher reality? És akkor a kérdés az, hogy mi ennek a magasabb rendű valóságnak a természete? Bhagavad Gita doesn't tell you, well, just believe this. No, it gives you the techniques and describes that if you follow these techniques, this is what you'll experience. Bhagavad Gita nem csak azt mondja, hogy hidd el ezt a dolgot, hanem azt mondja, hogy ezt a technikát gyakorlod és követed, akkor ezt és ezt fogod tapasztalni. A main problem for scholars is the Krishna problem. A tudósoknak az egyik fő problémája ez a Krishna probléma. As I described, this attempt at Bhagavad Gita that I started to read described Krishna as a concept. Mint például ez a Bhagavad Gita, amit említettem nektek, amit elkezdtem olvasni, azt mondta, hogy Krishna egy koncepció. If I would change my attitude from what it is now, then I can start to, I can easily understand why scholars particularly have a problem with Krishna. Hogyha megváltoztatom az attitűdömet arról, amilyen most, könnyen meg tudom érteni, hogy miért van a tudósoknak problémája Krishnával. If you really accept Krishna as Bhagavad Gita presents Krishna, it's just too much. Ha tényleg úgy fogadod el Krishnát, hogy a Bhagavad Gita bemutatja, hogy ez igazából túl.
to dare admit that there's a process for experiencing this Krishna that's described in Bhagavad Gita, and the way Krishna is described in Bhagavad Gita, it is too much for a mundane mind. Egy világos elme számára elfogadni, hogy azáltal a folyamat által, amit a Bhagavad Gita javasol, Krishna megismerhető úgy, ahogy a Bhagavad Gita ír róla, ez az elmének túl sok. Krishna says very clearly in Bhagavad Gita, he's understood by the yogis, particularly and especially the bhakti yogis, and he is Yogeshvara, the master of all the yogis. Krishna azt mondja a Bhagavad Gitában, hogy őt a jogik tudják megérteni, elsősorban a bhakti jogik, és hogy ő Yogeshvara, ő a jogiknak az ura. So to actually admit to yourself that there is this supreme personality, Krishna, and there's a process for experiencing him, it is just too much for the mind. Tehát azt mondani, hogy létezik egy legfelsőbb személy, aki Krishna, és igazából van egy folyamat, amin keresztül én meg tudom őt tapasztalni, ez az elmének túl sok tud lenni. It's too much of a challenge. Túl nagy kihívás. Now, let's come up with another way. Próbáljunk ki egy másik módszert. You see, actually, Bhagavad Gita is describing a nameless, formless reality. Igazából a Bhagavad Gita egy névtelen, formátlan valóságról beszél. That nameless, formless reality can be whatever you want it to be. És ez a névtelen, formátlan valóság bármi lehet, amit csak akarsz. You may, yes. I'm adopting the viewpoint of a mundane scholar who just can't really accept that there's a Krishna. Ez a nézőpontja egy világi tudósnak, aki nem tudja elfogadni, hogy valóban létezik Krishna. It's much easier to just ignore what Krishna says about himself and just say, we're simply hearing the voice of a nameless, formless divinity. Sokkal könnyebb azt mondani, hogy nem törődök azzal, hogy Krishna mit mond magával, és igazából csak egy névtelen, formátlan valóság beszél itt. That theological viewpoint makes it easier to deal with Bhagavad Gita, it seems. Ez a fajta nézőpont úgy tűnik, hogy könnyebbé teszi a Bhagavad Gitához való viszonyulást. This is just a book about the unmanifested spiritual reality. Ez a könyv aztán a megnyilvánulatlan lelki valóságról szól. And you shouldn't be swayed by any particularisms, any personal characteristics of Krishna. És nem szabad, hogy a Krishnáról szóló részletek, személyes vonatkozások megzavarjanak. So many scholars have taken that easy way out. Sok tudós ezt a könnyű kiutat választotta. Easy way out from the mundane point of view, but from the spiritual point of view, it makes it impossible to understand Bhagavad Gita. Könnyű kiút világi szempontból, de lelki szempontból nézve így lehetetlen megérteni a Bhagavad Gitát. Krishna speaks very clearly. The Sanskrit in Bhagavad Gita is very clear. Krishna nagyon világosan beszél, a szanszkrit a Bhagavad Gitában nagyon világos. So how you can pull Krishna out of Bhagavad Gita this takes this is hard work. De igazából Krishnát eltávolítani a Bhagavad Gitába igazából kemény munka. But that is the main scholarly barrier. De igazából ez a tudósok számára a fő akadály. The Krishna barrier. Krishna akadály. Got to deal with Bhagavad Gita by pushing Krishna aside. Úgy akarnak foglalkozni a Bhagavad Gitával, hogy Krishnát félreteszik. Which is interesting, because Krishna is the main speaker in Bhagavad Gita. Mi érdekes, mert hát Krishna a Bhagavad Gitának a fő elbeszélője. But if you want to misuse your scholarly abilities, you can really work hard how to talk about Bhagavad Gita without considering Krishna. De ha rosszul akarod használni az intellektuális képességeidet, akkor dolgozhatsz azon, hogy hogyan tudom úgy közelíteni a Gitát, hogy Krishnát figyelmen kívül hagyni. You really have to work overtime to do this. De ehhez igazából sokat kell dolgozni. Because there's so many verses in Bhagavad Gita in which Krishna refers to himself personally. Mert olyan sok vers van a Bhagavad Gitában, amelyekben Krishna személyként beszél magáról. As well as the process for attaining him personally. Valamint beszél arról a folyamatról, ami az ő személyes létét elérhetővé teszi. Let's back up from this point and look at it from another point of view.
Lépjünk egy kicsit hátra ettől a ponttól, és nézzük egy másik szempontból. Bhaktivedanta does present different systems of yoga. A Bhagavad Gita beszél különböző joga rendszerekről. Jnana yoga, the yoga of knowledge. Jnana jogáról, a tudás jogájáról. Jnana yoga, the yoga of meditation. Jnana jogáról, vagyis a meditáció jogáról. Karma yoga, the yoga of sacrificing the fruits of your activities. Karma jogáról, vagyis a cselekvés gyümölcsének a felajánlásáról. But always, Krishna says that he can only be understood by the bhakti yogis. Krishna mindig azt mondja, hogy ők csak kizárólag a bhakti yogik tudják megérteni. And Bhagavad Gita describes how all the other forms of yoga culminate in bhakti. És a Bhagavad Gita elmagyarázza, hogy a többi joga folyamat hogyan éri el a csúcspontját a bhakti jogában. But we want to have now temporarily the mentality of trying to avoid this devotion to Krishna and Krishna issue. De most ideiglenesen olyan mentalitást öltünk fel, hogy nem akarunk ezzel az odaadással, Krishna iránti odaadással foglalkozni. So what do we say? És akkor mit mondunk? Bhagavad Gita has many paths. A Bhagavad Gita sok útról beszél. And it presents all these paths for you to choose. És te választhatsz ezek között az utak között. And you just pick the path that suits you. És válaszd azt az utat, ami neked a legmegfelelőbb. There are many roads to the divine. Sok út vezet az Istenihez. So Bhagavad Gita presents like a treasure chest of different yogas, and whatever suits your mentality, you take it. Bhagavad Gita egy kincses láda, és igazából válaszd ebből azt az utat, ami neked a legjobban passzol, és azt kövesd. All roads lead to Rome. Minden út Rómába vezet. So you may be inclined to intellectualism and metaphysical scholarship. Lehet, hogy az intellektuális kérdések izgatnak, és a metafizikai tudományosság érdekel. So take Jnana Yoga. Foglalkozz a Jnana jogával. You'll get the same result. Ugyanezt az eredményt fogod kapni. You may like mystic power and yogic meditation. Lehet, hogy téged a misztikus képességek érdekelnek, és a joga meditáció. Fine, do your thing. Csináld a te dolgod. Or you may like to work hard at a job and share some of the fruits of your labor in a sacrifice to the divine. Vagy lehet, hogy te igazából keményen szeretsz dolgozni, és a munkád gyümölcsét szereted feláldozni az Isteninek. Okay, you can do that. Tedd ezt. Or you may be emotional. Vagy lehet, hogy ilyen érzelmi beállítóságú vagy. The bhakti path is for emotional people. A bhakti útja az érzelmeseknek van. So whatever path you take, it all gets the same result. Bármilyen utat választasz, ugyanazt az eredményt fogod kapni. And Bhagavad Gita is such an amazing book. It has a collection. You know what a smorgasbord is? It's one of these restaurants, it's a Swedish term. It's one of these restaurants. Yeah, it has all different kinds of food. Just pick what you like. Szóval olyan ez az egész Bhagavad Gita, mint a... Svédasztalnak. So you just pick what you like and you'll be satisfied. Választ, amit csak akarsz, és elégedett lesz. There's only one problem with Csak that. egy probléma van ez. Is that again and again Krishna says, if you want to understand me, your practice has to culminate in bhakti. Csak az a probléma, hogy Krishna azt mondja, hogy ha meg akarsz engem érteni, akkor a gyakorlatodnak a bhaktiban kell végződnie. So Krishna offers bhakti on its own merit, as a standalone, and also as the necessary culmination of the other yogas. Tehát Krishna felajánlja a bhaktit, hogy ez egy önmagában létező út, ugyanakkor felajánlja úgy is, hogy a többi út, ami elvezet a bhaktihoz. But if you got an attitude against Krishna, you want to brush all that aside. Hogyha Krishnával szemben álló az attitűdöd, akkor ezt mind félre akarod söpörni. What happens often in the scholarly world is that they cannot see the forest, the difference between the forest and the trees. Általában a tudományos körükben ez a probléma, hogy sokszor a fától nem látják az erdőt. They can't see the whole picture of Bhagavad Gita. They can't see the synthesis.
nem látják a Bhagavad Gitát teljességében, nem látják, hogy mi a szintézis. So often they pick up little details here and there. Kiemelnek apró részleteket innen-onnan. And amplify those details way out of proportion. És ezeket a kis részleteket nagyon aránytalanul felnagyítják. Now you might be saying, well, I'm aware of different, you might be saying, that you're aware of different yogas, different spiritual paths, and so wouldn't it be natural that Bhagavad Gita embraces all those different yogas and paths? Tehát, hogy azt mondod, hogy hát én ismerek különböző joga folyamatokat, különböző lelki utakat, nem észszerű azt mondani, hogy a Bhagavad Gita mindezeket az utakat leírja. Actually, we'll talk more about this tomorrow. Erről majd holnap lesz egy kicsit többet szó. Yes, Bhagavad Gita does acknowledge different approaches to the Supreme, but it always clearly says, sooner or later, you have to come to the bhakti standpoint. A Bhagavad Gita igenis beszél ezekről a különböző utakról, de azt mondja, hogy előbb vagy utóbb el kell jutnod a bhaktihoz. But if we don't want to hear that, we say, well, it actually doesn't mean that. Let's look at all these other trees in the forest. De lehet, hogy azt mondjuk, hogy hát én ezzel nem akarok foglalkozni, inkább nézzük ezt a sok másik fát az erdőben. Let's look at all the other trees in the forest and forget the purpose of the entire forest. Nézzük az összes többi fát az erdőben, és feledkezzünk meg az egész erdő céljáról. We'll take each individual tree on its own, and we'll forget that the tree is part of a forest. Minden egyes fát önmagában fogunk szemlélni, és megfeledkezünk arról, hogy a fák az erdőnek a részei. Actually, Bhagavad Gita requires some spiritual intelligence to see the whole picture. Valójában ahhoz, hogy a Bhagavad Gita teljességében lássuk, ahhoz lelki intelligenciára van szükség. And that spiritual intelligence is impossible to get if you don't have the right attitude. És ezt a lelki intelligenciát nem tudod elérni, hogyha nincsen megfelelő attitűdöd. Now there are some scholars who, by discussing with bhakti practitioners, have started to see that indeed Bhagavad Gita is theistic and recommends love and devotion to Krishna as the ultimate. Vannak olyan tudósok, akik beszélgetnek olyanokkal, akik a bhakti követői, és megértették azt, hogy a Bhagavad Gita egy teista hagyományt képvisel, és az odaadás a célja. But for the most part, this is a recent development in the past 40 years. De a legtöbbek számára ez csak egy újszerű jelenség az utóbbi 40 év folyamán. Because the worldwide numbers of bhakti practitioners have surged, therefore scholars now take the bhakti practice more seriously. A világon nagyon sok bhakti gyakorló jelent meg, ezért tudósok elkezdték komolyabban venni a bhakti gyakorlatát. It's easier to understand a phenomenon when there's so many specimens to study who are practicing that phenomenon. Könnyebb egy jelenséget megérteni, amikor nagyon sokan vannak azok, akik már annak a jelenség, tehát akik már gyakorolnak, és megnyilvánul bennük ez a folyamat. Now, some of you still may be thinking, well, this bhakti interpretation of Bhagavad Gita is one possibility. Tehát van sok ilyen kísérleti alany. De vannak olyanok, akik még mindig azt gondolják, hogy ez a bhakti értelmezés a Bhagavad Gitának csupán egy lehetőség. But we rather like it that Bhagavad Gita is known as more flexible and more malleable. Sokkal jobban szeretjük, hogyha a Bhagavad Gitát egy ilyen rugalmas és ilyen változatos módon közelített szövegnek nézzük. Perhaps it's the bias of a particular group that looks at Bhagavad Gita in a bhakti-centric way. Lehet, hogy ez csak egy bizonyos csoportnak az előítélete, hogy ők a Bhagavad Gitát a bhakti-centrikusan szemlélik. You might say that, well, when I read Bhagavad Gita, I see so many different types of yogas, so many different types of metaphysical approaches, so many esoteric practices. Ha valaki, hogy amikor én olvasom a Bhagavad Gitát, akkor itt olyan sok joga folyamatot látok, olyan sok metafizikai megközelítést. Okay, let's look at the facts. Nézzük a tényeket.
Throughout Bhagavad Gita you'll find numerous words with the Sanskrit verbal root bhaj. A Bhagavad Gitában nagyon sok szót találunk, szanszkrit szót, amelyeknek az ige gyökere az a bhaj. Bhaj means offer love to the divine. Bhaj azt jelenti, hogy szeretetet ajánlani az Istennek. So its words its derivatives will be words like bhakti or bhakta. Ebből az igény gyökörből képezzük azokat a szavakat, mint például a bhakti vagy a bhakta. So these roots, these Sanskrit, these derivatives of Sanskrit verbal root bhaj, you'll find 38 times in Bhagavad Gita. A 38-szor fogtok találni a Bhagavad Gitában a bhaj gyökből képzett szó. Students, write that number down, it'll appear on your quiz. Írjátok le ezt a számot feltétlenül, mert ez a vizsgátokon szerepelni fog. 38 times. 38-szor. In 12 out of 18 chapters. 12 fejezetben a 18-ból. Are you ready? You'll see so many phrases in which Krishna mentions sacrificing for him, praising him, honoring him, revering him. Nagyon sok olyan sort találunk, amiben arról van szó, hogy áldozatot hozni Krishnának, tiszteletet ajánlani neki, imádni őt. You'll find descriptions of those who have offered their lives. Krishna describes those who have offered their lives to me, those who are devoted to me. Krishna beszél olyan emberekről, akik az életüket neki ajánlották, akik odaadóan fordulnak felé. Not only that, but you will find numerous exhortations and invitations that in which Krishna is saying, come to me, take shelter of me. És számos olyan példát is látunk, amiben Krishna azt mondja, hogy gyere hozzám, közelíts meg engem. So many instructions by Krishna how to come to him. Krishna nagyon sok utasításod azzal kapcsolatban, hogy hogyan lehet felé fordulni, vagy elérni őt. At least 23 times Krishna gives instructions on different ways you can come to him. Legalább 23-szor mondja el Krishna, hogy milyen módokon lehet megközelíteni őt. All of them culminating in bhakti, directly or indirectly. És ezek mindegyike vagy közvetlenül a bhakti útja, vagy a bhaktiban betetőző út. One last point, since we want to have some time for some questions. Egy utolsó üzenet, mert szeretnék egy kis időt hagyni kérdésekre. Many scholars trip up on chapter 11, the Vishvarupa, universal form. Sok tudósnak okoz problémát a 11. fejezet, ami az univerzális formával foglalkozik, a Vishvarupával. They consider that chapter to be the pinnacle, the climax. Úgy tekintik, hogy ez a fejezet a csúcspontja a vitának. And that the universal form is the superior form of divinity. És hogy az univerzális forma, ez Istennek egy magasabb rendű formája. Perhaps they're so dazzled by the description of the universal form, and they have this, and also they have this bias thinking that simply the two-handed form of Krishna, that can't be the superior form. És ennek lehet ez az ok, hogy annyira elkápráztatja őket az univerzális formának a leírása, és azt gondolják, hogy az egyszerű kétfajú formája Krishnának ez nem lehet a legfelsőbb forma. That shows a bias toward a particular vision of the absolute truth. És ez annak köszönhető, hogy van egyfajta előítéletük azzal kapcsolatban, hogy az abszolút igazságnak milyenek kell lennie. But in the next chapter, chapter 12 of Bhagavad Gita, again Krishna stresses personal devotion to his personality and form as Krishna. De a következő fejezetben, a 12. fejezetben Krishna ismét hangsúlyozza a személyes odaadást Krishnának a személyes formája felé. Nowhere in that chapter, chapter 11, that is, nowhere in chapter 11, the chapter of the universal form, does Krishna say, this is the ultimate. A 11. fejezetben, ami az univerzális formáról szól, sehol nem mondja Krishna azt, hogy ez az én legfelsőbb formám. Especially, this is chapter 11, it's not chapter 18. Sőt, hát ez a 11. fejezet, nem a 18. Because by the time you get to chapter 18, Krishna is stressing and Krishna is building towards higher and higher levels of confidentiality. Mert ahogy a 18. fejezet a vita vége felé közeledünk, hogy Krishna egyre bizalmasabb tanításokat mond.
And then, near the end of the 18th chapter, Krishna says, this is it. There's nothing more confidential than this. És a 18. fejezet végén azt mondja Krishna, hogy ennél bizalmasabb tudás nincsen. Always think of me, become my bhakta, my yoga practitioner. Gondolj mindig rá, legyél az én baktám, az én joga gyakorlom. Take shelter of me. Vegyél menedéket nálam. So what more can we want? Mi mást akarhatnánk? You know that one of the inventors of the atom bomb during the first explosion, he quoted Bhaktivedanta. Talán tudjátok, hogy az atombomba feltalálója az egyik első robbanás után a Bhagavad Gitát idézte. Oppenheimer. He quoted Mrityu Sarva Haraschaham, Krishna saying, I am death, coming to take everyone away. Ezt a sort idézte, hogy én vagyok a halál, aki mindent elvesz. He was a physicist, but he, during his university years, had studied Sanskrit just so he could read Bhagavad Gita. Fizikus volt, de az egyetemi évei alatt tanult szanszkritül, csak hogy tudja olvasni a Bhagavad Gitát. And you don't remember, but your parents and certainly your grandparents remember, there was a person named Himmler in Nazi Germany. És ti biztos nem emlékeztek rá, de a szüleitek, vagy legalább a nagyszüleitek emlékeznek Himmlerre, aki a náci Németországban élt. He was the head of the Gestapo and the SS. Ő volt a Gestapónak és az SS-nek a vezetője. His masseuse said that Himmler always carried a copy of Bhagavad Gita around with him. És azt mondták róla, hogy mindig volt nála egy Bhagavad Gita. Because it assured him that even though he had initiated the concentration camp program, he was not the doer. Mert ezzel támasztotta alá, hogy annak ellenére, hogy ő volt a koncentrációs táboroknak a megalkotója, de nem ő a cselekvő. Because he mistook it that the message of Bhagavad Gita was that you do actions, but actually you're not the doer. You're not responsible. Ez volt a téréletése, hogy úgy értelmeztem, hogy lehet, hogy te végrehajtasz különböző cselekedeteket, de nem te vagy a cselekvő, és ezért nem vagy felelős a tetteidért. So my point in bringing that up is now you can see, according to your motivation, you can twist Bhagavad Gita this way and that way. Ezzel csak azt szerettem volna megértetni veletek, hogy a motivációja alapján az ember úgy tudja csülni, csavarni a Bhagavad Gitát, ahogy akarja. Whether you're a scholar, whether you're a yoga practitioner, or whether you're Himmler. Akár tudós, vagy akár joga gyakorló, akár Himmler. So I think we have to stop there. Azt hiszem, hogy most meg kell álljak. I was just getting warmed up. Most kezdtem bemelegedni. Do we have time for questions? Or? Van idő kérdésekre? If you have any questions. Hogyha van kérdésekre? Még az elején beszélt a szubjektivitásról és az objektivitásról, és egy személynek a szubjektív szava szerintem az lehet objektív akkor, hogyha a lelkiérettsége elérte egy olyan bizonyos szintet, amit az előző életeiből felépített, és lehetséges-e az, hogy ezeknek a személyeknek a szava nyilvánvalóan sokkal meghatározóbb és sokkal objektívabb, attól függetlenül szubjektív. Nagyjából én értem, csak most nehéz szavakból értem. You spoke about subjectivity and objectivity, and the question is that his understanding is that certain individuals' subjectivity may be more objective than other people's because of their past lives, practices that make them more aware of the objective reality. So their subjectivity is more objective than the subjectivity of others. Yes, that's the way it is in this world. Ez valójában így van a világon. And Krishna explains that in Bhagavad Gita, that some persons have a predilection for bhakti due to things they've done, activities, practices, progress they've made in previous lives. Isten azt mondja, hogy vannak olyan személyek, akiknek van egy természetes hajlama a bhakti gyakorlására, amiatt, hogy az előző életeikben olyan cselekedeteket végeztek, olyan irányban éltek. You could be one of those. Lehet, te is ilyen vagy. Még
Mine's just something a little funny. Egy kicsit tréfás dolgot akarok mondani. While looking for some higher knowledge during my university days, I decided to get into astrology. Miközben az egyetemi éveim során szerettem valami magasabb tudást találni, elkezdtem az asztrológiával foglalkozni. I studied it a bit, Western astrology, and I went to this top astrologer in New York. Nyugati asztrológiát tanultam, és elmentem egy ilyen kiváló New York-i asztrológushoz. Wanted to know what my future would be. Hogy megkérdeztem, hogy mit mond a jövőmről. So he looked at my chart. Megnézte a táblázatomat. And he said, "You will dedicate your life to studying the soul." Te az életedet a lélek tanulmányozásának fogod szentelni. I said, "Oh no! Where's the money? Where's the fame?" Hol a pénz? Hol a hírnév? He said, "No, it's very clear in this chart." Nem tudom, de ebből a táblázatból ez nagyon egyértelmű. I didn't want to accept it. Nem akartam So I elfogadni. knew some astrology. És akkor foglalkoztam az I took my chart home and I got to recalculate this. I don't want to spend my life studying the soul. I want money, pleasure, fame. Lélek tanulmányozásában pénzt akarok, hírnevet, örömöket. Any other questions? Más kérdés? I could go on talking, but we have a time schedule that we should adhere to. Én tudok beszélni bármeddig, de van egy időbeosztás. Will I be addressing the same class tomorrow? Holnap ugyanez a közönség lesz? All right. Nem ezek a diák. All right. So those of you who will be here tomorrow, we'll see you again. Aki itt lesz holnap, akkor ismét találkozunk. And thank you for your kind attention.